Magyarországon minden gyereknek joga és kötelessége, hogy iskolába járjon. A súlyosan halmozottan fogyatékos gyerekek leggyakrabban mégsem járhatnak semmilyen iskolába, annak ellenére, hogy 2006 óta ők is tankötelesnek számítanak. Tankötelesek, de még a fogyatékos tanulók oktatására létrehozott gyógypedagógiai iskoláknak sem kötelessége felvenni őket. Az iskoláknak ugyanis saját belátásán múlik, hogy nyújtják-e a súlyosan halmozottan fogyatékos tanulók számára kitalált úgynevezett fejlesztő iskolai oktatást, vagy sem. Súlyosan halmozottan fogyatékosnak nevezzük azokat a gyerekeket, akik legalább 2 területen fogyatékosok. 93. április 11-én született Debrecenbe, koraszülött 7 hónapra, oxigénhiányos, központi idegrendszerbénulásos, csipőre műtötték, eddig 32-szer van műtve. Hát egy ilyen gyerek általában 75-80%-ban súlyosan mozgáskorlátozott, tehát gyakran nehezített még a helyváltoztatása is, akár lakáson belül, körülbelül a felük esetében még a szobán belül sem tud odébb menni. Családban élnek általában elég nehéz körülmények között, hiszen 24 órás felügyeletet és ellátást, ápolást és gondozást és nevelést igényelnek, ezért általában a családban az egyik keresőnek fel kell adni a munkát. Ha már elvisszük messzebbre, ahol törődik, az neki rosszabb. Itt helybe kellene megoldani, hát sajnos még erre nem találtunk alkalmat, mert volt olyan, hogy ide házhoz jöttek gyógytornáztatni, de hát az sem igazán jött össze. Nagyon sokszor és nagyon gyakran súlyos értelmi fogyatékosnak diagnosztizálják, vagy minősítik őket, ami egyáltalán nem biztos, hogy igaz. Nagyon szeretnék suliba járni, a többi gyerek közé játszani velük, szórakozni, tanulni, nagyon szeretek tanulni. Ő így született ebből a betegséggel, és ő belőle iskolás ilyen téren sose lesz. Magántanuló vagyok. Hát a suliban nem szoktam, itthon szoktam nagyon sokat. Elmegyünk az iskola előtt, meg kell vele állni a kerékpárral, a papa viszi, én megviszem a kicsit, és akkor azt mondja, hogy apa, állj meg, légy szíves, vigyelj fel az iskola udvarra. És akkor a papa felviszi, és akkor ott járkálgat egy kicsit, még el nem fáradt, sétálgat. Van úgy, hogy bemegy az iskolába, az osztálytársait megnézik, akkor jönnek az osztálytársak, úgy roma, mint magyarságok. Tehát nagyon szeretne folyamatosan iskolába járni. Volt egy tanárnő, egy nagyon kedves, idevalósi Beregdalaucra, és azt mondta, hogy Izaurának nagyon nagy esze van a tanuláshoz. De sajnos, hogy így lett, ilyen betegséggel, izomsorvadással, így nem vállalja az iskola. 2008-2009-ben 2005 fejlesztő felkészítésben résztvevő gyermek volt az országban, ezt 6-tal elosztva, hiszen 6 fős egy fejlesztőiskolai oktatásbeli csoport. Ha ezt 6-tal elosztjuk, akkor szeptember 1-től minimum 338 ilyen csoportnak kellene lenni országszerte. Hallani lehet innen-onnan, hogy most június közepén, július elején kezdtek el kollégák telefonálgatni, nekem is, hogy kell egy ilyet megcsinálni. Hogy hogyan működik a fejlesztőiskolai oktatás, arra az egyik legjobb példa a Budapesti Korai Fejlesztő Központban létrehozott csoport. Kikiriki, Kopai Zsófia! Veszi a dagájáit, mert nagy baj lesz. Te. Gyere a másik.
Nem az iskolából kell kiindulni, ahová a gyerek bemegy, hanem a gyerekből kell kiindulni, aki iskolába jár. Magyar gyógypedagógus ránéz egy ilyen gyerekre, és tényleg azt mondja, hogy hát ő hogyan tanítható. Itt nem a taníthatóság a lényeg, hanem az életben való boldogulás. Azt gondolom az alapja ennek az iskolai formának és ellátásnak, amiben mind a gyereket, mind a családot segítjük abban, hogy boldogabbak legyenek, hiszen még egyszer mondom, az életben való boldogulás szerintem ennek az iskolának a alapcélja. Fő tevékenységünk az, hogy így a kommunikáció terén így elérjünk náluk olyan dolgokat, amivel ők így képesek így a környezetüket befolyásolni, meg irányítani, mert ugye megtanulnak járni, megtanulnak mozogni mondjuk, de kommunikálni nem tudnak, azzal így nem sok mindent érünk el. Rendkívül fontos az, hogy Máté iskolába jár, hiszen ez gyökeresen alakítja át egy család életét. Itt ugye képzett pedagógusok vannak, és olyan dolgokra is megtanították Danit, már csak itt például a Timék is, amikre álmunkban nem gondoltunk volna, hogy ő ilyet valaha meg is fog tudni csinálni. Nem ahhoz ragaszkodnék, hogy feltétlenül megtanulja a szorzótáblát és a világtörténelmet, viszont azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy azoknak a képességeknek és készségeknek a birtokába kerüljön, ami az ő életviteléhez szükséges. Tehát jó lesz, hogy őt is úgy bele tudjuk illeszteni szerintem abba a keretbe, vagy nem tudom, abba a normális mederbe, amiben folyik az élet, hogy az egészséges gyerekem is tud iskolába járni, meg a fogyatékos is, tehát hogy nincs ettől megkülönböztetve. Sajnálatos módon legtöbbször ezek az iskolai csoportok az elavult és lebontásra váró nagy létszámú szociális intézményekben jönnek létre. Sokszor a családoknak nincs lehetőségük a lakóhelyükhoz közeleső gyógypedagógiai iskolát igénybe venni, hanem az akár 100 kilométerre eső bentlakásos intézménybe kell elvinniük a gyermeküket, ha azt akarják, hogy iskolába járjon. A legtöbb család ezért lemond az iskoláról, és ezt a folyamatot erősíti a közoktatási törvény is azáltal, hogy 2010. szeptemberétől a súlyosan halmozottan fogyatékos gyermekek oktatását csak a bentlakásos otthonokban teszi kötelezővé. A súlyosan halmozottan fogyatékos gyerekeknek joguk tehát van, de lehetőségük sokszor nincs rá, hogy iskolába járjanak. A társaság a szabadságjogokért olyan családok jelentkezését várja, akik ragaszkodnak hozzá, hogy gyermekük gyógypedagógiai iskola tanulója legyen. A TASZ ehhez ingyenes tanácsadást és szükség esetén ügyvédi segítséget nyújt.